Claro, Cuyo. Jó napot kívánok! Bocsánat, Bokor utca vagy, Botos utca. A Gigikéhez, ugye? A művész. Gigi! Gigi! Hát lejöttél? Ez nem igaz. Sokáig hagytál egyedül. Eltűnsz fél évre, még köszönni is elfelejtesz. És meg ide rángatsz ezzel a vacak távirattal. Nagyon lefogytál. Csont és nő vagyok. Mi nem vetköztesz le mindjárt a főtéren? Festettem a tiszteletet. Láttam a kiállításodat. Nagyon tetszett. Igazán remekeltél. Megnyugodtam. Rengeteg új képet festettél. Csak azt a vázás aktomat hiányoltam. Én meg téged. Viszont kíváncsi lennék, hogy mi a francnak kellett nekem. Eladtad? És kinek az otthonában állok? Svéd Királyi Akadémia. Ó, micsoda megtiszteltetés! És előcsarnok, vagy egy kis külön terem? Sándorká, hát te befutottál! Pizsamát hoztál? Mi baj van? Baj? Épp ellenkezőleg örülök, hogy látlak. Ritkán jelentkezel. Miért jöttél el? Másra volt szükségem. Van valaki más? Valami más. Mit keresel te itt? Mi közöd neked ehhez? Mindegy. Minden ideiglenes. Az állandóság te vagy, magad. Ez csak duma, Gigi, ez süket duma. És miből telne nekem Pesten újra kezdeni? Mi a fenét kellett neked újra kezdeni?
Mindenkinek van egy fenéje. És az a fene addig eszi, amíg meg nem eszik. Ő falba kirelnek. Nem egy ilyen elhangfotikus szerzetes. Te! Az a drága kis vérző szíved, az a szent szapat. Nincs szíved engem, a te bohém nyomorúságot, hogy spárgálsz. Semmi egyebet nem akar a világon, csak festeni. Bemegyek dolgozni. Ebédhez teríts meg! Hozz a boltból kenyeret, tejet, tojást és tejfölt. Vághatnál fel fát. Feleségül ne vegyelek. Jó estét. Jó estét. Messzebb már nem is költözhetett volna. Pokoli hideg van. Csukom. Jó estét. Maga a művész? Nem fázik? Magát fűti az ihlet, mi? Rá is fáznánk, ha azzal fűtenénk. Doktornak mi szél hozta erre? Rosszul volt, nem? Ezért tetszett ide felgyalogolni. Látod, Sándor, ez is miattad van. Jaj, bocsánat. Az irodán mondták, ugye? Állandóan fontoskodnak. Egy perc nyugta sem lehet tőle az embernek. Tessék még a doktornőt is ide citálják. Úgy szégyellem magam. Sándor, feltennél forni vizet teának? Hagyja csak, felforrok én anélkül is, amellé beszélnek. De doktornő, hogy mondhat nekem ilyet? Nézze, lógni akartam. Rosszul lettem nekik, hogy elengedjenek. És reggel hol volt? Teljesen megbalondult. Elintézem magának, hogy járó betegként kezeljék, és ne kelljen befeküdni. Miért kellene nekem befeküdni? Azért minden marhaságot nem lehet rám kenni. Nem fogom magának naponta elmagyarázni, hogy a saját érdekében olgasson rá. Ezzel nem lehet viccelni. A felelőtlenségnek is van határa. Holnap reggel nem lesz be a kórházban, mentővel jövök. Ja, Istenem, csak ezt ne. Mentős Pistát ki nem állhatom. Mindig az idióta vicceivel üldöz. Hogy ki kit üldöz a vicceivel, ezt hagyjuk. Pontos legyen. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Mi az Isten volt ez? Mi lenne a helyi huhogány? Az igazat akarom. Na Isten, már te is kezded. Hát ma mindenki bepöccen. Nem látod, hogy őrült? Ide jön és kórházzal fenyegetőzik, mintha elmebeteg lennék. Ki csak úgy be lehet szoloncolni. Állandóan a nem létező bajaimra hivatkozik. Mindent a nem létező klimaxomra fog. És állandóan férjet akar szerezni nekem, nehogy elhervadjak. Volnál szíves békén hagyni, ha már tönkretetted az egész délutánomat? Én?
te az ágyon alszol, én meg itt vackolok be magamnak. Miért nem együtt? Elszoktam én már attól. Sándor, ébresztő! Sándor, meddig akarsz még aludni? Hát hasadra süt a nap. Na, ébredj! Hú, Sándor! Na. Gigi, hiszen csak 5 óra van. Készítettem meleg vizet. Mondd, Gigi, miért kell nekem hajnalban kelni? Ja, még aludni akartál? Gondoltam, dolgozol. Nekem el kell mennem. Féltem, hogy elalszol. És morcos leszel egész nap, hogy elment a napod. Elmegyek Gyöngyösre. Nehogy cirkus csináljon, kedvenc gyógyzsarnokom. Szóval mégis kórház. Mi az, hogy mégis kórház? Ki mondta, hogy nem az? Na jó, elkísérlek. Bemegyünk együtt. Amikor elmentél, 3 napig esett. Minden vödör kevés volt, úgy beáztam. A sarokban a komód fölött még a vakolat is leesett. Persze rá a félkész portrédra. Gigi! Gigi! Nem is reméltem. Milyen jól nézel ki. Köszönöm. Ügyes kozmetikus van a kórházban. Sándor, te fülig vagy sértve. Dehogy. Csak hajt a kíváncsiság.
Amiért ilyen kedvesen fogadsz, elmesélem, hogy a buszon nem volt fűtés, és teljesen odafagytam. Gondoltad volna, hogy a meteorológia most az egyszer igazatról sor? Gigi, hol voltál te egyáltalán? Fontos ez. Voltál orvosnál? Na jó. Voltam. És? Te! Én még ilyet orvosban nem láttam. Udvarias, kedves, okos és szerény. Bravo. És kiderült, hogy mi a bajod? Hát persze. Amint megérkeztem, rögtön mondta, hogy az egész napját rám szánja. Azonnal telefonált, hogy helyettesítsék. Csak velem akart foglalkozni. A velejét is megtudhatnám? Persze. Előled semmit sem titkolok el. Tudod, hogy mindig szégyeltem magam, de előtte olyan természetes volt levetkőzni, mintha anyám akarna egy vimmellit kinyomni a lapockámon. Gigi! A sarokban zümmögött a rádió. Én meg önkéntelenül tánclépésben léptem elő a spanyol fal mögül. Elég volt. Azt mondja, nem is tudom, hogy milyen hálás, tudományos és diagnosztikai szempontból ezért a pár lépésért. Többet tudott meg róla, mint egy hétig kopogtatott volna. Hagyd már abba! Az orvos ránéz a betegére. Ezt hidd el nekem, Sándor. És a diagnózis nem nyugte ki az a vesébe látó hálás gyöngyösi sarlatán? Ideg dolog. Nem vagy éhes? Asztalon a vacsora. Új ruha? Lefeküdtem a küszöbön mindjárt a doktornak. Aki ott helyben rögtön. Ott kaptam bérmunkába. Loptam. Kiraboltam a feleségének a gardrob szekrényét. Igazán nem értem, hogy miért kell ekkora cirkuszt csinálni. Az is baj, hogyha érdeklődik az ember. Hoztam neked valamit. Gigi, te megőrültél. Ez egy egész vagyon. Arra hidd nekem. Gyere, táncoljunk.
erőccsel kentem be a testem. És éjfélkor elrepülök örökre. Sándor, mit szólnál egy viruló és nyugodt feleséghez, aki három ördögi okát szülne neked, aki nagy, szép és nyugodt? Az gyönyörű lenne. Gigi, ne hülyéskedj! Az Isten fáját! Elég volt, nem érted? Gigi, tudom, hogy csalsz. Nyugi. Mindjárt elmúlik. Hívok orvost. Nem kell. Már jobb. A doktornő hol lakik?
Thank you.